Nem, az szokva. Micsoda? Ott van, ahol a barbék ülnek, oda raktam a fejvédőt. Oda raktam a fejvédőt a... Ja, Csak egy nagyot állíts meg, hogy érezze. Egy nagyot basszál be neki. Rúgjál. Úgyis jó. Fönn a kéz, Tibi. Fönn a kezed, Tipcsi, fönn a kéz. Fönn a kéz, lazán. Fönn a kéz. Fönn a kéz. Tibi, tedd föl a kezed. Kim van az állat. Tedd föl a kezed. Dolgozzál, Tipcsi! Üssél, Tipcsi! Azaz! Megfogod? Hiza, ez az! Most menj rá! Megvan, mindjárt meg lesz! Menj rá, Tipcsi! Hiza! Jó, nyugodtan hozd be az erődet, elfog. Ez az. Hiza. Figyelj, lóg a feje, ez az. Húzd fel a hizát. Azaz, gyerünk! Lóg a feje, hizát húzd föl. Ennyi! Azaz, Tipcsi! Bravo, Tipcsi! Szép volt! Tiéd a menet! Szép volt, Tibi! Ugrad meg! És a belső szomos is mert megindultani. Így ugrad meg! Így van! Gyerünk, Tibi! Húzd meg, közelmész, ahogy gyakoroltunk, hajolgat ki és közelmész, hajolgat ki és közelmész, igen, és teszed rá az egyenes. Ez az, és a felütés onnan húzd még meg. Mit válaszolsz? Nagyon szép, Tibi! Ez az, Tibi, gyerünk! És tegyél még rá gyütést. Hopp, és most. Most. Viki, figyelsz, hogy...
Igen, tették rá a jó fegyőt. Most jönnek. Jó, jó, maradj. Ezt meg megnézzük. Ez az! Gyere, gyere, gyere! Mert! És hajózat be! Igen, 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 így kell bemenni! Ez így kell bemenni! Köpöd el után! Üsséljük ki! Gyerünk, Tibi! Miért ordítasz? Hajózat és úgy végre! Hajózat, Miki hajózat, és úgy végre! Csak lejjebb lefele! Beindítottak lefele! Ez a szükség még egyet látni! És ott ér! Miki! Hajózat! Nem hozzátkozol vele! Csak nézd! És kontrál fel! Ez a... Szép, gyerünk! Miért ordítasz? Miki, jobb után hozz vissza a harc!